Szia! Örülök, hogy itt vagy. Ha egy hosszú, nehéz nap van mögötted, és jól esne egy kis átmozgatás, de nincs sok energiád, akkor ez a rövid esti jóga pont neked szól. Kezdjük is el. Gyere egy kényelmes sarokülésbe, kezeket engedd a combokra, újj be a szemedet. Majd védj 3 mély levegőt orron át, és lassan fújt ki. Mély belégzés ismét orron át, kilégzés engedd el, egy utolsó mély belégzés, és hosszan fújt ki a levegőt. Teljes jogalégzéssel fogjuk kezdeni a gyakorlást. Minden egyes be- és kilégzés 4 számolás alatt fog megtörténni. Belégzések során először majd emelkedik a has, aztán a bordák, és végül a kulcsont alatti terület. Kilégzés pedig pont fordítva fog történni. Először a kulcsont alól, majd a bordák közül, és végül a hasból engedett ki a levegőt. Ehhez segítségképpen hozd a jobb kezedet a mellkasadra, a balt a hasadra. Egy közös belégzés itt, és kilégzés. Majd a következő belégzéssel emelkedik a has, bordák és a kulcsont alatti terület. Kilégzés kulcsont, bordák közül és a has. Belégzés has, borda, kulcsont alatti terület. Kilégzés kulcsont, borda és a has. Belégzés 3, 2, 1. Kilégzés 3, 2, 1. Belégzés 3, 2, 1. Kilégzés 3, 2, 1. Utolsó kör belégzés, kilégzés. Majd engedd el ezt a légzést, engedd vissza a kezeket a combokra, és csak figyeld meg, hogy ez a pár kör jóga érzés most hogyan hatott a testedre, hogyan áramlik most a levegő. Tudatosítsd ezeket az érzeteket. Majd elkezdjük finoman bemelegíteni a testet, kezdj el fejkörzéseket végezni az egyik irányba. Minden egyes belégzéssel emel a tekintet, kilégzéssel pedig az áll közeledik a mellkashoz. Lassan, finoman masszírozd át a nyakadat, mind a két irányba körözz a fejeddel, belégzésekkor emelkedik a tekintet, kilégzésekkor pedig engedd az állat a mellkas irányába. Majd állítsd meg a mozdulatot, és hozd a kezeket a vállakra. Kezdj el körözni velük hátrafelé. Belégzésekkor könyökök emelkednek, kilégzés visszasüppen. Masszírozd át a válladat, próbálj jó nagy köröket leírni a kezekkel. Majd válts irányt, és körözz előre is. Most fordítva belégzésekor jön a könyök hátra, kilégzés előre. Kövesd a légzésedet. Majd állítsd meg a mozdulatot, és most hozd a kezeket magad mögé, kulcsold össze a kézujjakat, és emeld ki a mellkast. Nyisd a mellkas területét, nézz föl, majd a következő kilégzéssel hajolj előre, homlok a talajon, és hátul emeld a kezeket jó magasra. Nyúlpóz. Megnyújtjuk a hátat és a vállakat. Következő kilégzéssel engedd el ezt a tartást, és gyere egy 4 kézláb támaszban. Csuklók a vállalat, térd a csípő alatt legyen, és gördítsd hátra még egyszer a válladat. Következő belégzéssel billen előre a medence, csigolyáról csigolyára homoríts, kilégzéssel beszippant a köldök és domborít a hát. Belégzés, nyit a mellkas, nézz föl. Kilégzés, domborít a hát, beszippant a köldök. Belégzés, nyit a mellkas. Kilégzés, domborít a hát. Folytathatod ezt a mozdulatot a saját ritmusodban is, és csak masszírozd át a gerincedet, a hátadat. Ha jól esik, körözhetsz is. Belégzésekkel ismét nyit a mellkas, kilégzéseket domborítsd a hátadat. Mellkas körzésekkel masszírozd át a hátadat, a gerincedet. Egy hosszú nap után sokat ültél, kifejezetten jól esett ez most neked.
Mind a két irányba köröz, ha jól esik. És csak mozgasd át a hátadat finoman. Kövesd a légzésedet. Majd állítsd meg a mozdulatot, gyere vissza 4 kézlábtámaszba, és innen nyújtsd ki hátra a bal lábadat, told a sarkadat hátra. Belégzés, emel a jobb kéz és a láb is. Innen hajlít a tér, fogd hátra a bokádra, és emeld ki a mellkast. Emel a láb. Kilégzés, leenged a kéz, és nyújtva a bal láb. Belégzés, jobb lábszer kifordul 90 fokkal, és bal kézzel nyújtózz meg fölfelé a plafon irányába. Kilégzés, hozd a kezedet a fejed felé. Belégzés, nyújtózz ismét vissza plafon irányába. Kilégzés, fej felé. Belégzés, kilégzés. Belégzés, nyújtózz vissza a plafon irányába, és kilégzéssel gyere vissza 4 kézlábtámaszba, a bal lábaddal pedig lépj előre a bal kéz külső oldala felé. Belégzéssel nyit a mellkas. Kilégzés, nyújtsd a bal lábadat, hajolj előre. Belégzés, nyit a mellkas. Kilégzés, hátul, hajolj meg. Belégzés, elől, nyit a mellkas. Kilégzés, hátul, és belégzés, elől, nyit a mellkas. Kilégzés, ismét hátul, hajolj előre. Belégzés, elől, kilégzés, hátul. Belégzés, maradunk elől, jobb kéz marad a talajon, bal kézzel nyújtózz meg fölfelé, majd kilégzéssel nyújj hátra, tekintet követi a tenyeredet. Belégzés, nyújtózz a plafon irányába, kilégzés hátra. Belégzés, plafon, kilégzés hátul, belégzés, plafon, és ragd vissza a tenyereket a talajra, majd sétálj át a bal lábaddal a matrac jobb oldalára, és engedd le a térdedet. Galambóz. Belégzéssel emel a mellkas, nézz föl, kilégzés, hajolj előre, majd gömbölyű háton keresztül gyere vissza. Nézz föl, kilégzés elől. Belégzés fönt, utolsó a fej, kilégzés lent. Belégzés fönt, nyit a mellkas, kilégzés, hajolj előre. Belégzés, nyit a mellkas. Majd innen hozd a súlyt a jobb tenyeredre, hátul hajlít a láb, és fogd hátra a bal kezeddel. Engedd bele most a lábfejedet a tenyeredbe, nyissa a mellkast és a vállat. Nem kell közel húzni a sarkadat a farizmodhoz. Majd kilégzéssel bontsd a tartást, és innen engedd le az alkarokat, vagy a homlokodat, esetleg nyújtózhatsz előre is a karokkal. És pihenj meg galambózban. Engedd megnyílni a csípőt, nyúljon a farizom, és csak maradjon mély, nyugodt a légzésed. Következő belégzéssel a karok segítségével emelkedj, innen először jobb térdel lépj magadhoz közel, aztán lépj hátra 4 kézlábtámaszba. Majd zárd hátul a nagy lábujjakat, és ülj hátra baba pózba. Belégzéssel gördülj előre felfele néző kutyába. Kilégzés, ülj hátra baba póz. Belégzés, elől felfele néző kutya. Kilégzés, hátul baba póz. Belégzés, gyere előre, vállak távol a fültől, kilégzéssel ülj hátra. Belégzés, kilégzés. És tartsd meg a babapózt, engedd megnyúlni a háta, tehermentesítsd a derekadat, és csak egy kicsit pihenj meg ebben a pózban. Következő belégzéssel pedig gyere vissza 4 kézlábtámaszba. Megismételjük ugyanezt a sort a másik oldalra. Nyújtsd ki hátra a jobb lábadat, majd belégzés, emel a bal kar és emel a láb. Innen hajlít a tért, fogj hátra lábfejedre, és belégzéssel emel a mellkas. Kilégzéssel engedd vissza a bal kéz, nyújtva a jobb lábadat. Belégzéssel kifordul a bal lábszár, és jobb kézzel nyújtózz meg fölfelé. Kilégzés, a fejed fölé nyújtózz. Belégzés plafon irányába. Kilégzés fej fölé. Belégzés plafon irányába. Kilégzés fej fölé. Belégzés plafon. Kilégzés fej fölé.
belégzés, nyújtózz vissza, kilégzéssel tedd le a jobb kezedet, fordulj vissza, és lépj előre a jobb lábaddal a jobb kéz külső oldalával. És innen jobb kézzel nyújtózz meg felfelé, kilégzés, nyújj hátra, belégzés fönt, kilégzés lent. Kövesd a tekinteteddel a kezedet, belégzéssel felfele nyújtózol, kilégzéssel lefele, majd ragd vissza mind a két kezedet a talajra, belégzéssel nyisd a mákast, kilégzéssel pedig nyújt a láb és hajolj előre. Belégzés elől, nyit a mákas, kilégzés hátul, gömbölj a hát. Belégzés, nyit a mákas, kilégzés, hajolj előre. Belégzés elől, kilégzés hátul, belégzés elől, nyit a mákas és kilégzés, gyere hátra. Belégzés elől, majd innen sétálj át a jobb lábfejeddel a matrac bal oldalára, és gyere galambpózba. Bal láb hátul nyújtva, és belégzésen nyisd a mákas, nézz fel, kilégzés hullámmozdulattal, gyere előre. Belégzés fönt, kilégzés lent. Belégzés fönt, utolsó a fej, és kilégzés lent, szintén utolsó a fej. Belégzés. És kilégzés. Belégzés. Nyit a mákas, kilégzés lent, belégzés fönt, majd innen hozd a súlyt a bal kezedre, hajlít hátul a láb, és fogj hátra a jobb kezeddel. Engedd a lábfejedet belesüppenni a tenyeredbe, nyíljon a mákas és a váll. Nem kell közel hozni a sarkat a farizomhoz. És csak lélegezz itt. Következő kilégzéssel engedd el a lábadat, és innen hajolj előre, lelakhatod az alkart, homlok pihenhet a kézhátokon, vagy előre is nyújtózhatsz a karokkal, és engedd, hogy nyíljon a csípő, nyúljon a farizom ebben a pózban. És pár légzés erejéig megtartjuk ezt a pózt. Bárhol feszültséget éreznél, csak engedd, hogy a kilégzéseid oldják ezt a területet. Következő belégzéssel a karok segítségével emelkedj, innen a bal térdel lép közelebb a testedhez, és utána lépj hátra. Maradjon a csípő a térd felett, a karokkal pedig sétálj ki előre, süllyed a mákas. Kilégzés, ebben a tartásban domborít a hát. Belégzés, süllyed a mákas. Kilégzés, gömbölyű hát. Belégzés, nyit a mákas. Kilégzés, gömbölyű hát. Belégzés, nyit a mákas, és most tartsd meg ezt a pózt. Ha tudod, lerakhatod a homlokodat, vagy az álladat, megnyújtjuk a hátat, távolodnak a csigolyák egymástól, nyílik a mákas és a váll is. Kövesd a légzésedet itt. Következő belégzéssel, karok segítségével ismét emelkedj, és ezúttal ülj hátra, és hozd a lábakat előre. Bal lábad legyen hajlítva, jobb sarkad pedig a farizomnál, majd hozd keresztbe a jobb lábadat a combodon. Belégzéssel nyújtózz mind a két karral föl, kilégzés, bal könyöket hozd a jobb térdet külső oldalához, jobb kéz magad mögé, és nézz hátra a jobb váll fölött. Csavarodik a gerinc. Belégzésekkel nyújtózz fejtetővel fölfelé, kilégzés csavar jobban. Belégzés nyújtózz, kilégzés csavar. Következő belégzéssel pedig bontsd a tartás, és megismételjük ezt a másik oldalra. Most a jobb láb jön le, jobb sarok a bal farizomnál, és keresztbe jön a bal láb a jobb comb fölött. Belégzéssel nyújtózz a karokkal fölfelé, kilégzésekkel pedig jobb könyök a bal térdhez, bal kéz magad mögé, és nézz hátra a vállad fölött. Belégzés, fejtetővel nyújtózz fölfelé, kilégzés, csavarodj. Belégzés, nyújtózz, és kilégzéssel mélyítsd a csavarást. Majd a következő belégzéssel bontsd a tartást, hozd a lábakat matrac szélességbe, kezek magad mögött, és engedd ki oldalra a térdeket. Lazítsd a lábakat, a csípőt. Laza mind a két lábad, és csak finoman mozgasd át, lazítsd el őket.
még egy-egy mind a két oldalra. Majd állítsd meg a mozdulatot, és vegyél elő egy hengerpárnát vagy takarót, és ragd a tért hajlataid alá. Megtámasztjuk ezzel a lábad, könnyítjük majd az előrehajlás, belégzésen nyújtózz meg fölfelé, egyenes a gerinc, és kilégzés, hajolj előre. Hajolj rá a combodra, és engedd, hogy a párnával ez egy könnyed előrehajlás legyen. Nyújtózik a hát, nyújtóznak a farizmok és a láb hátulsó része is. Nem kell előből húznod magadat, csak a gravitáció fejti ki hatását a testedre. Pár légzés erejéig tartsd meg ezt a pózt, minden egyes belégzés legyen mély, a kilégzésekkel pedig engedjen mindenféle feszültséget és minden olyat, amire már nincsen szükséged. Csak kövesd a légzésedet itt. Még egy kör mély belégzés, és hosszú kilégzés. Majd a következő belégzéssel finoman a karok segítségével emelkedj, vedd ki a lábak alól a hengerpárnát, és ezúttal hosszanti irányban helyezd el a matracodon, úgy, hogy megtámassza majd hátul a keresztcsontodat. Talpak érintsék egymást, engedd oldalra kibukni a térdeket, és így feküdj hanyatt a hengerpárnán. Nyílik a csípő, a mellkas ebben a pózban, a váll is. És engedd, hogy ez a megtámasztott mellkasnyitás nyugtassa az idegrendszeredet. Nyissa a mellkast, és csak lazulj bele ebbe a pózba. Ismét nem kell erőltetni semmit. Engedd, hogy a gravitáció fejtse ki hatását a testedre, és maradjon ismét mély a belégzés, és hosszú a kilégzés. Kövesd a légzésedet itt, és engedd, hogy minden egyes kilégzéssel könnyebbé váljon a test, távozzon mindenféle feszültség, és minden olyan, amire már nincsen szükséged. Még egy kör légzés itt, mély a belégzés, hosszú a kilégzés. Majd a következő belégzéssel finoman bontsd ezt a tartást. Zárd a térdeket és fordulj át a bal oldaladra. Fordulj le a párnáról, és egy pillanat erejéig maradj ebben a pózban, és csak figyeld meg, hogy most milyen érzés van benned. Tudatosítsd ezeket az érzeteket. Majd ha készen állsz, akkor gyere egy kényelmes, keresztezett lábülésbe. Gördíts hátra még egyszer a vállakat, fejtetővel nyújtózz meg fölfelé. Köszönd meg magadnak a mai gyakorlást, hogy időt és energiát szántál magadra. Köszönöm, hogy velem gyakoroltál. Találkozunk legközelebb. Namaste.